Hát elkezdtem videókat csinálni, hogy bemutassam, milyen egy kutya élete. És hát csinálni fogok. Ez az első. Hát és semmit nem vártam tőled még de mégis csalódtam. Jó napot, Mr. YouTube! Pamkutya vagyok a... Tudom ki vagy. Azt is tudom, miért jöttél. Na, és most nézem ezt a gyönyörű tájat itten. Sziasztok! Ez itt egy ilyen különlegesebb rész lesz, mert olyan dolog történt velünk,